Sziasztok, Vilmos vagyok, és a következő videóban meg fogom nektek mutatni, hogy ha Facebookon jártok, és esetleg találtok egy jópofa videót, hogyan tudjátok megosztani a blogbejegyzésetekben. Nézzük gyorsan, itt van egy vicces oldalam nekem, ahol van egy jópofa videó. Ugye megnézzük, itt kiválasztunk egy jót. Ezt kerestem, ezt a kutyusos videót. Tehát itt mondjuk megtetszik nektek ez a kutyusos videó, szeretnétek esetleg a blogbejegyzésetekben ezt látni, akkor nem kell hozzá letölteni, mint régen csináltuk, és utána fel a YouTube-ra aztán úgy belinkelni, hanem sokkal egyszerűbb módja van neki. Ugye itt van a videó, csak megnézzük, hogy tényleg videó, oké, okay, ez az a videó. Többféleképpen lehet, most egy fajtát mutatok meg belőle. Mindenképpen rákattintotok, aki föltette ugye ezt a videót, hogy megosztotta, hogy az eredeti helyről tudjuk megosztani, rákattintotok erre a social-ra. Oké, itt elindult a videó, és van itt egy felső link, amit ki kell másolni. Ezt a linket kimásoljuk. Másolás. Bemegyünk a szerkesztő felületünkre. Én ezt most már előkészítettem, tehát ez egy rejtett page-be lesz betéve. Én ezt egy próbának neveztem el. És itt jön a varázslat, amivel tulajdonképpen a Kalátó nagy előnye, hogy itt ugye vannak ezek a picike kis ikonok, itt meg lehet osztani Twitteren is, és a Facebookon is. Én most a Facebookot fogom ugye megcsinálni nektek. Rákattintotok a Facebook nevezetű kis gombocskára. Itt kijön, hogy ide meg kell helyezni az URL-jét a kimásolandó Facebook videónak. Egy jobb egér gomb beillesztése beleteszitek. Nyomtok egy OK gombot, és itt ki fogja választani, tehát itt ez az 550-es, ez a pixelt jelenti, hogy milyen széles legyen. Nekem a videó szélesen kell, mert ugye elég nagy szélességben dolgozik ez az oldalam, de maradhattok ennél az 550-nél is, menet közben is lehet egyébként változtatni rajta. Én most ezt ilyen 900-asra felhúzom, be is írom, hogy 900-as, és nyomok egy OK gombot. Nyomtam egy OK gombot, nem kell megijedni, hogy ez egy ilyen link, ami itt van, mert sokan azt hittük, én is, ugye sokáig ezért nem jöttem rá, hogy működik ez, hogy ez a link, ez nem akar sehogy sem megjelenni. Hát akkor figyeljetek, itt egy preview change-t nyomok, megnézzük, hogy mit csináltunk. Egy picit itt lassan tölt, ugye már a Camtasia-val megosztom a videót is, már látjátok, itt is van, ez a kis kutyuska, megnézzük, hogy elindul-e a videó, gyönyörűen elindul. Az ne zavarjon benneteket, hogy ez a kis fehér sáv is itt van, mert örülni fog ez az OMG social, hogy megosztottuk a videót, tehát ilyenkor jutalmazzuk meg azt, hogy ő is benne van a mi kis blogbejegyzésünkben. Így ennek majd később lesz jelentősége, ugye ugyanúgy lehet lájkolni őt, viszont a varázslat, ami miatt mi tulajdonképpen csináljuk, hogy látjátok, ez az angol oldalra tettem be, hogy ha véletlenül lefele, tehát a fölfele teker az emberke, itt bármikor ugye rá tud menni, amiért tulajdonképpen betettük ezt az oldalt, de hogy stílusosak legyünk, ne csak alól legyen, vagy fölöl legyen ez, hanem alulra is beteszünk különböző, tehát már banner ugye be van csúsztatva, de ide a Facebook bejegyzés alá még azért beteszünk érdekességeket. Visszamegyünk a szerkesztő felületbe, tehát ne jegyetek meg, hogy csak ez az embed kód fog látszani itt a visual helyén, engem is ezt tévesztett meg. Hanem ugye fogom ide a végébe belekattintok, nyomok egy Entert, vagy pedig stílusosan rögtön ide kattintok, az mindegy. És most ugye én kimegyek az én oldalamra, ahonnan egy előre begyártott elkapót fogok mindjárt kreálni. Egy pillanat türelem, míg betölti az oldal a bannereket. Oké, nekem itt van egy olyan banner, ami ugye nekem kellene. Szépen ezt itt egy az egybe kimásolom, megvárom, még szépen ki tudom jelölni. Nem kell sose sietni vele, hogy alapos munkát tudjunk csinálni. Oké, elengedem a kijelölést, jobb egér gomb, és egy másolást csinálok. Oké, visszamegyek az editálóba, és ide ugye belkattintottam, jobb egér gomb, beillesztés.
Itt szépen várok egy picit, ugye nézzetek meg, gyönyörűen bemegy. Jó, ezek mögé már természetesen be vannak téve a linkek, de egyszerre is tudtok betenni linket, hogyha mondjuk kijelölitek egyszerre ezt, és ide arra a láncocskára rákattintva rögtön mindegyik kép alá ugyanazt a linket be tudjátok tenni. Én ezt most nem mutatom meg már egy másik videóba. A lényeg az, hogy ez már egy előre gyártott elkapó, amit ugye tudunk itt működtetni. Nincs más dolgunk, hogy egy kicsit mondjuk én ezt kiszedem innen, nem akarom ezt a címet, hogy oda bent legyen. Ez ne legyen benne, de most csúnyán néznek, egy delete-tel kiszedem. Jó. Ha akarod, be is szehozhatod, de igazán ennek nem az a lényege, hanem az a lényege, hogy ezt most elmentsük. Itt nagy shape-be, lobba, update-et nyomok. Várjatok, még ez a kicsike kis nyavaja itt forog. Oké, itt picit mindig várni kell, mire minden betöltődik. Oké, én mindig leszoktam tekerni az aljára is, megvárom, míg tényleg minden betöltődik, bár valószínűleg itt fönt, a fönti részbe kutatja, hogy mennyit töltött be. Oké, ezért kell kicsit türelmesnek lenni, főleg lassabb gépeknél. Oké, itt van egy elhalasztás közben. Jó, meg volt az update, minden, és van ez a gomb, ez a mindjárt picit föntettek el, hogy lássátok. Jó, ez a View Page nevezetű gomb, amivel tökéletesen le lehet ellenőrizni, hogy jó dolgot csináltunk-e. View Page, vársz egy picit, még betölti. Oké, tehát rejtett page-t csináltunk. Jó. Oké. Jó, az bent van, és látjad, a kutyuska is belekerült tulajdonképpen. Tehát azért adjuk meg, azért tesszük bele ezt a videót. Egyébként lehet alá is írni még egy-két dolgot, hogy ezzel a videóval oda csaljuk tulajdonképpen az oldalunkra a leendő vásárlónkat, ami tulajdonképpen megnézi ezt a videót, bekapcsolja, és hogyha föntebb tekeri, tud mazsolázgatni, tulajdonképpen ez mi, akkor lefele tud tekerni. Természetesen most ezt csak példaként mutattam, mert ugye itt angol meg magyar szöveg is van, de ha stílusosak vagytok, akkor gyönyörűen itt egy magyar oldalra mondjuk ezt az elkapót bebírjátok rakni. A csaliként itt van ez a videó, úgyhogy ennyit kell ezzel az oldalon művelni. Hogy ez a Facebookon hogy fog az majd kinézni, még van egy picike kis munka vele, mert tulajdonképpen ehhez írnunk kell valamit. Itt kiválasztunk belőle egy olyan részt, amikor valamilyen érdekes, amire te is így rákattintanál, hát amire rákattintana az ember. Hopp, a kutyust nagyon szeretik az emberek, tehát ez nagyon-nagyon jó tud kinézni. Erről kell egy fotót csinálunk, ezt segítségül hívjuk a Pickwick programot, egy képernyőmentést csinálunk. Ugye ez előjött, csinálok egy képernyőmentést, stílusosan ezt itt kiveszem. Így. Oké. Ezt itt el is tudom menteni. File. Mentés másként JPG-be. Hát én a hátterek 2-be fogom betenni, itt elég sok ilyen kis bannerecske van. Mentés. Jó, ezt itt leszedjük. Jó, megvan ez is. Visszamegyünk a Facebookra. És először, mielőtt visszamennénk, ezt a linket itt tulajdonképpen kivesszük. Jobb egér gomb, másolás. Ezt innen eltüntetjük, visszamegyek a Facebookra, és keresek egy olyan oldalt, ahol én beszeretném rakni. Hát itt mindjárt a kezdő oldalra, mondjuk az érdekes hírekre fogom most berakni, nem mindig ugyanott legyen, bár azt utána is el fogom onnan tüntetni, mert most nekünk nem kell majd. Oké, ide, jobb egér gomb, kicsit gyorsabb csináltam, mindjárt visszamegyek, tehát érdekes hírek. Jó, oké, beillesztés,
Várok egy picit. Oké, na most itt még azt elfelejtettem, hogy a vissza is megyek, megmutatom nektek. Ezt mindig elfelejtem. Úgyhogy most is elfelejtettem, tehát ide egy szöveget kell beletenni, vagy egy pöttyöt, vagy bármit, hogy az, hogy ezt meg kell nézni, tehát valamit ide be kell írni, mondjuk ezt látnod kell, ez nagyon jó, ezt látnod kell. Ide ne felejtsetek beírni, mert a látnod, itt rosszul írtam, mert hogyha nem írtok be, akkor az a krikszkrax fog megjelenni, mint az előbb láttatok, és nem is baj, hogy ez legalább így megtörtént megint, mert látjátok, hogy hol lehet még esetleg egy kicsit javítani rajta. Na most ugye ezt is ugye update-olom. Na most ugye mivel már kitettem a Facebookra, és a Facebook ezt megjegyezte, tehát ezt nem tudom már így ilyen formába kijavítani, de most azért mutattam meg, hogy mindenképpen ezt tegyétek meg, hogy oda a kép alá beszúrtok egy ilyen pöttyöt, vagy valamilyen szöveget. Tehát ezt látnod kell például ide, ezt tegyétek be mindenképpen, mert ha nem lesz ilyen csúnya krikszkraksz itt a Facebook oldalon, ide is föl lehet tenni képet, én most nem tettem föl, hogy siessek vele, de természetesen ide is föl lehet tenni egy képet. Jó, akkor ez megvan, föntette kerünk, view page-re rákattintok. Azért, hogy ez a link megint megjavuljon itt nekem. Most amíg be nem tette, tehát itt végig nem tekerte, addig nem fog megjelenni ez a kép itt. Tehát azért ne lepődjetek meg, hogy nem azonnal látszik, egy picit vár. Hopp, most már meg is látszik, látjátok, itt van ez a kép. Természetesen ezt a videót még szerintebb lehet húzni, de azt egy másik linket tudjátok megcsinálni, most én ezt nem csináltam meg, de azt is meg lehet, hogy egész szélesen lehessen látni ezt a videót. Jó, kimegyek az érdekes hírek oldalra. Ezt innen eltüntetem. Valamis mondok egy F5-öt, hogy eltűnjön innen. Jó, oldal újra töltése. Sajnos ezt már azt hiszem megegyezte a Facebook, de lehet, hogy nem, majd mindjárt meglátjuk. Oké, akkor egy jobb egérgomb beillesztést csinálok. Igen, most kijött ez a Kanatú, ezt nem baj, hogyha kijön, mert úgyis kicserélem. Látjátok, ezt mondom, hogy megjegyezte a linket a Facebook. Ilyenkor már nem tudsz mit csinálni vele. Max annyi, hogy újra töltöd, egy másik page-t csinált belőle, de ezt a kiskutyát még azért csak föltesszük. És akkor ez a hátterek kettőbe volt nekem. Azt mondja, hogy H betű. És akkor itt a hátterek kettőben. Fontos ilyen apró dolgokat megcsinálni, csak megkeresem a kutyuskát. Itt van, megnyitom. Itt mindjárt betöltődik a kutyus. Itt van, de itt ezt le kell szedni. És akkor csak a kutya jár, itt meg itt lehet látni. Jó? Jó, most ne zavarom, hogy itt van ez a csúnyaság, de legalább látjátok, hogy milyen hibával lehet ezt ugye megoldani, vagy mit kell csinálni, hogy ez ne így jelenjen meg. Oké, na most utána már csak a közzététel van, én egy pillanatra közzéteszem, aztán le is szedem abba a szenszúrásba, de még nem büntet meg a Facebook, bár ilyenkor nem. Oké, és már itt is van, közzé van téve. Jó, ezt a csúnyaságot, ezt ugye már le kell szedni róla. Ezt utólag is le tudjátok szedni akkor, hogyha itt szerkesztésbe bele kattintunk. Én most ezt nem csinálom meg, mert ki akarom törölni ezt, hogy ne látszom már, mert elég csúnya a bejegyzés. Jó, bejegyzés, törlés, és kiskutyusunk eltűnt. Tehát így kell megosztani egy ilyen videót, hogyha megtetszik a Facebookon. Na, hát ennyi lett volna ez a kis pici videó. Találkozok a következő részben. Sziasztok!